Sziasztok! Orosz Eszter vagyok, 17 éves, és Máltán töltöttem 3 hónapot fogadó családnál. Miért döntöttél úgy, hogy külföldön töltesz egy trimesztert? Jó. Nagyon, hát amúgy hallottam már ilyen tévében, vagy itt-ott TikTokon láttam, hogy mások is mentek külföldre tanulni, és ez nyilván így nekem is vonzó volt, hogy így tök jó lehet külföldön tanulni, és akkor nyilván ugye anyanyelvi környezetben angolul tanulni, az ugye más, mint itthon suliban, vagy magántanárnál, vagy itt-ott, és hát akkor úgy voltam vele, hogy én is felmegyek, meggooglizom, milyen lehetőségek vannak, és így jött az, hogy én akkor külföldön szeretnék, és Máltán. Tehát akkor teljesen egyedül. Igen, hát nyilván a szüleim tudtak róla, hogy Nem, is csak szeretnék. egyedül jöttél erre a konklúzióra, Igen. külföldön tanulni. Igen. És akkor így felmentél online, és a Your Way szembe jött veled? Hát nyilván volt más is, ami kínált külföldre utakat, de a Your Way volt az, amelyik a legszimpatikusabb volt, meg utána volt, amit milyen beszélgetésen, az is nyilván így hozzátett, hogy sokkal szimpatikusabb lett, meg látszódott, hogy ez egy megbízható, profi szervezet, ugye, amivel lehet menni, illetve ezt kínált a 3 hónapos utat, ami ugye tetszett. Milyen volt a nyelvtudásod kiutazáskor, és ehhez képest milyen volt, mikor hazajöttél? Hát szerintem, amikor kimentem ugye Máltára, akkor nagyjából ilyen erős B1, kezdő B2, tehát ilyen középszint környékén voltam, és ugye visszajöttem, le is nyelvvizsgáztam középszinten, meg le is előrehozott érettségiztem, szóval most ilyen erős középszint és készülő felsőfok szint vagyok kb. Akkor neked azért ez sokat nyomott a latba, hogy azt vártad, hogy javuljon a nyelvtudásod. Igen, és nem csak javult, de például amikor kimentem, akkor nem beszéltem annyira folyékonyan, vagy akadoztam, vagy nagyon sok idő volt, amíg egy szót megtaláltam, hogy mit szeretnék használni, szóval ez így sokat hozzátett, hogy folyékonyabban beszélek angolul, meg magabiztosabban. Milyen volt a beilleszkedés? Mennyire volt nehéz, vagy könnyű megszokni az új környezetet? Hát amúgy megszokni viszonylag egyszerű volt, azt mondanám, mert én amikor megérkeztem, akkor 2 napot egy ilyen kampuszon voltam, szintén olyanokkal, akik abban az időszakban 3 hónapra vagy fél évre mentek Máltára, és akkor azzal a csoporttal töltöttem ott 2 napot ezen a kampuszon, és akkor kicsit körbejártuk Máltát, mivel ugye Málta kicsi, ezért elég egyszerű volt az ilyen fontosabb helyeket, és onnan az egyik ilyen csoporttársam, ha lehet így mondani, ő lett az én szobatársam is, és egy suliba is mentünk, és voltak elég sok közös tárgyunk, úgyhogy így könnyű volt viszonylag beilleszkedni, hogy volt már valaki, akit ismertem, de így a máltaiak is nyilván nem mondom, hogy osztálytársak, mert minden tantárgyhoz más csoportot kaptam, de ők is nagyon-nagyon segítőkészek voltak, meg ugye, hát Máltán ez nem egy ilyen ritkaság, hogy külföldről mennek oda diákok tanulni, úgyhogy így tudták, hogy hogyha nem tudok angolul, akkor így segítenek, meg így alapból, hogyha bármi problémám volt, akkor is segítettek, úgyhogy viszonylag egyszerű volt ilyen szempontból. Tök jó, és milyen helyen jártatok így a kampusz során? Mert én is voltam kint Máltán nagyon sokat. A Valettában voltunk, és itt a kampusz, nem tudom, megvan-e MD-na, ott Így volt persze. a kampusz, és akkor ott a környékén, ugye én egy péntek este mentem, és vasárnap szedett össze a családom onnan, szóval így gyakorlatilag csak egy napom volt, de volt olyan, aki hamarabb ment nálam 1 vagy 2 nappal, és akkor ők voltak még Sliema környéke, nem, rosszul mondtam, nem is MD-nában volt a kampusz, hanem Gzirában, és akkor MD-nában voltak még előttem, meg itt-ott, szóval ilyen főbb látványosság helyeken. Rengeteg templom. Igen, meg ilyesmi. nagyon-nagyon sok templom van. Egyébként Valettában nagyon szép az óváros, meg így alföldiként abszurdak ezek a meredek utcák. Amúgy nagyon durva, meg szerintem egészen komoly lábizmot építettem magamnak ott azon fel, meg lesétálgatni. És amikor így megérkeztél, akkor mennyire volt könnyű így mert hát ugye egyedül utaztál, nem tudom, hogy utaztál már repülővel egyedül,
Amúgy ez a másik érdekesség, én azelőtt egyszer ültem repülőn, és akkor sem volt ilyen feladott bőröndöm meg semmi, úgyhogy egy kicsit féltem is emiatt, hogy elveszek a reptéren, vagy bármi ilyesmi, de amúgy nem volt semmi gond. És Máltán utána jött ott valaki érted? Ugye transfer volt ehhez a kampuszhoz, és akkor ott vártak és összetettek, úgyhogy még ettől is egy kicsit féltem, hogy nem fognak megtalálni, vagy én nem ismerem fel, ugye, akivel kéne találkozzak, de volt egy a máltai szervezetemnek a logója, és a felirat volt, és akkor így könnyű volt. Tehát akkor gyakorlatilag miután így leszálltál a gépről, akkor így fogták a vezeret végig, igen. és akkor igen. Tök jó. Mikor így megérkeztél, hogy akkor a többiek, akik már régebb óta ott voltak ebben a táborban, de hogy... Hát a régebb óta amúgy ilyen max. 2 nappal hamarabb, mint én, szóval nem ilyen plusz de hónapok. És mennyire volt befogadó a környezet? Amúgy volt egy magyar lány, aki szintén Magyarországról ment, és 2 németországi, és amúgy tényleg nagyon rendesek voltak, meg nagyon jól kijöttünk, hát első este volt, és akkor együtt vacsoráztunk, meg kártyáztunk, pingpongoztunk, ezt-azt, szóval így könnyű volt megismerkedni velük, meg jóba lenni velük. És miután akkor bekerültél az iskolába, hogy nézett ki egy hétköznapod? Ott a tanítás 4:45-kor kezdődik, illetve nem 45 percesek az órák, mint itt Magyarországon, hanem 55 percesek, és nincs az órák között szünet. És azt hiszem, hogy 6 órám volt talán egy nap így átlagban, viszont volt olyan, hogy volt 2 lyukas órám. És olyankor ki lehetett menni a suliból, ott a környéken elmentünk kávézni, enni, bármit, vagy csak maradtunk az iskolában, és akkor ott beszélgettünk. Szóval így átlagban legkésőbb 3-kor amúgy végeztem az iskolában, és akkor utána hát vagy a szobatársammal, vagy pedig onnan még a barátaimmal mentünk, és akkor Valettába, vagy akárhova bementünk, sétáltunk, ettünk, ittunk, bármi. Meg hát nyilván tanultam iskola után otthon. Valamennyit. Igen. És milyen volt így a fogadó családoddal? Mert hogy kérdeztem, hogy miután a kampuszból, de a kampuszból még te a fogadó családodhoz mentél elsőként. Igen. Velük milyen volt a találkozás? Hát nekem nem egy egész családom volt, hanem egy idősebb hölgy, és neki a fia, de a fia azt hiszem, hogy 38 éves volt, szóval nem ilyen kisgyermekes volt, és egy nagyon nagy házban laktunk. Amúgy nagyon aranyos volt a nő, az elején kicsit nehéz volt, mert nyilván ugye ő se ismert, én se ismertünk, és akkor bizalmi problémák így voltak, meg hát nagyjából amúgy ennyi volt a probléma vele. Az elején nehéz volt, de utána ilyen 2-3 hét és minden jó volt. De akkor azért így segítettek, meg ott voltak, meg Igen. A bizalmi kérésekre kapcsolatban mit értesz? Hogy nem engedtek el a barátaiddal, vagy... Nem is, ez nem tudom, hogy más családokra jellemző-e. Én ugye abból indulok ki, hogy akik még ott voltak velem és ismertem, és szintén családnál laktak, ők például kaptak kulcsot a házhoz, hogy ugye be tudjanak menni, nekünk, se nekem, se ugye a szobatársamnak nem volt kulcsunk, és akkor volt olyan, hogy így végeztem a suliban, és akkor általában otthon volt ugye a hostmamom, viszont volt olyan, hogy 1 órát álltam a ház előtt, vagy hát nyilván elmentem sétálni, mert akkor ő éppen nem volt otthon, és ez nehéz volt az elején egy kicsit. Vagy például ugye, mivel ez egy nagy ház volt, és volt olyan, hogy jöttek még más diákok is rajtunk kívül, és hogyha fiúk voltak, akkor például volt olyan, hogy nem beszélgethettünk velük, meg inkább kerüljétek el egymást, meg ilyesmik, de ez rendeződött, és utána jó volt minden. Milyen volt így Máltán a tanár-diák viszony? Hát amúgy érdeklődő volt minden tanár. Például az informatika tanárom az olyasmiket kérdezett, hogy és Magyarországon mik az internet szolgáltatók, meg ilyenek, szóval az amúgy tökre érdeklődő volt, meg ugye mondta, hogy ő volt is Magyarországon, meg nagyon-nagyon sokat segített például az infotáron, vele nagyon jóba voltam. De így alapjáraton kedvesek voltak a tanárok, meg ugye nyilván figyelembe vették azt, hogy nem tudok úgy angolul, és akkor úgy segítettek, vagy úgy értékelték. Hát az értékelésre mondom, hogy ugye könnyebb dolgozatot kaptam, hanem úgy javították ki, hogy így egyértelműen leírták, hogy itt mit kellett volna írni, vagy
ilyesmi, de ezen kívül amúgy például ilyen semmilyen könnyebbséget nem kaptam, és aztán nem tök jó volt, mert így muszáj volt felzárkóznom, és ugyanúgy az órán is így felszólítgattak, meg kérdezgettek, szóval ennyi. De amúgy segítőkészek, meg rendesek voltak mindenki. Mi a legnagyobb különbség a kinti és az itthoni iskolai tapasztalataid között? Hát az, hogy ugye, talán az, hogy ugye nincs szünet, az fura volt. Meg az, hogy az iskola nem egy nagy blokkból állt, hanem több kicsiből, azt hiszem, hogy 5 blokk volt, és akkor így szünet nélkül így át kellett gyakorlatilag futni. Jó, hát nyilván nem futni, de nagyon kellett sietni ugye a másik órára. Ez így fura volt. Illetve az, hogy dolgozatok nem mindegyik tantárgyból vannak, és házi feladat se. Hogyha például van, akkor pedig egy ilyen témáról kell mondjuk 4 oldal esszét írni, és akkor így ennyi. És talán ennyi szerintem, ami így meglepett, hogy nem nagyon vannak dolgozatok, hanem inkább házi esszék vannak. És ami mondjuk azt mondanám, hogy témazáró, az is így a jó része az esszé, és a kevesebb része ilyen kvíz-szerű. Akkor azért könnyebb az oktatás, mint itthon. Szerintem igen. Milyen volt a fogadó családod, milyen volt velük a kapcsolatod, de ezt végül is azért így elmondtad, akkor nem? Ja, hát még annyi, hogy a hosszmam az nagyon-nagyon szeretett pletykálni, és így az egész utcából a pletykákat így mindenkiről lehetett tudni, mert tényleg nagyon pletykás volt, hogy ennyi még, ami plusz róla. De így a végére azért így jobban lettetek? Hát amúgy vissza is mentem, és Máltára azóta már 2-szer, és egyszer hozzá mentem így szállásként ugye lakni, és így tök jó volt. Tök jó. Ez a Máté gyönyörű hely, biztos voltatok kirándulni, meg így ilyesmi barátokkal. Mi volt a legmeghatározóbb élményed? Talán az, hogy hát én februárban már fürödtem a tengerben. Az nagyon jó volt, még akkor is, ha 16 fokos volt a víz, de úgy voltam vele, hogy itt vagyok, van tenger, akkor fürdés. Ez nagyon jó volt, illetve amikor voltak más országból is diákok, akkor velük esténként összeültünk kártyapartizni, unópartizni, és az is nagyon jó volt így esténként unózni. Mi tetszett Máltában a legjobban? Hát Comino az nagyon tetszett, és ott a víz, ugye alapjáraton az egész nagyon, nagyon jó volt. Nem tudom amúgy, ez egy nagyon jó kérdés. Mik azok a dolgok, amik tetszettek Máltán? Akkor nem kell egyet kiemelni. Hát az épületek, amúgy az építészet az tök szép szerintem, meg ugye a rengeteg templom van. Amúgy a sulimtól is talán 5 percnyire volt egy ilyen hatalmas templom, az nagyon szép volt. Illetve amúgy a tengerpartok így unblock, így az egész szerintem nagyon szép. Szép helyen, mondja, meg érdekesek a tengerpartok, tehát nem ilyen kavicsos, hanem ilyen különleges sziklák vannak. Igen. Tök jó, szerintem. Melyik városban volt az iskolád? Nassárban. Nassárban, aha. És én pedig Atardban laktam. Volt olyan amúgy, hogy a busz az ugye kriminális ott a tömegközlekedés, és így volt olyan, hogy inkább besétáltam iskolába, és akkor 40 percet benn voltam, mert 40 percet kellett volna várnom a buszra, úgyhogy inkább elsétáltam. És lehet, hogy nem vesz fel? Igen. És így mi volt a legnagyobb sikerélményed? Hát talán az, amikor az egyik angol dolgozaton, így nem mondom, hogy nekem lett a legjobb eredményem, de elég jó eredmény. A 32-ből 29 pontom lett, azt hiszem, és egy csomóaknál jobb lett az eredmény, és ennek nagyon örültem. Meg például, amikor februárban egy ilyen nagy vizsgaidőszak van, és amikor nem buktam meg minden vizsgámon, például marketingből, én ugye akkor kezdtem el tanulni marketinget januárban, és így egész jó pontszámolat, nem emlékszem mennyi, de így tök jó volt, hogy nem buktam meg legalább, és így viszonylag jó eredményem is lett. Mi volt a legnagyobb hozadéka a tanévnek? Hát ugye nyilván a nyelv, és hogy nagyon sokat fejlődtem angolban, illetve hát, hogy barátaim lettek nem csak ugye Magyarországról, mint ugye, ahogy említettem, hogy volt egy magyar lány is, de ugye Németországból is,
a Karib-szigetekről is, ugye akikkel együtt laktam, meg Franciaországból, szóval ilyen internacionális barátságok születtek. Tök, és tartod velük a kapcsolatot? Napi szinten is akár. Például aki a Karib-szigeteknél lakik, a Guadeloupe-on, vele ilyen 3-4 órás gossip sessionokat szoktunk nyomni. Ez nagyon komoly. Tök jó. Egyébként azért megvan az előnye annak, aki így Európában megy ilyen utazásra, meg tanulni, mert azért aki Amerikába megy ki, és ott lesznek jó barátai, ezért ez egy nagyobb kirándulás oda kimenni fél évente, vagy ilyesmi, de most Franciaországba felszállsz a vonatra, és vagy akár hát meg Málta is. Igen, hát már kétszer visszamentem, szóval ez ilyen tök jó volt. Igen. De örülök, akkor így lettek jó barátaid. És mennyire volt amúgy nehéz visszailleszkedni itthon? Hát nyilván ugye az osztályom ugyanaz maradt. Én ugye ezért is mentem 3 hónapra, hogy ne kelljen osztályozózzak, meg ne kelljen évet ismételjek. Szóval így ugye az osztályom ugyanaz maradt, ez semmi nem változott így az osztályközösségen belül. A tanáraimmal volt 1-2-3 tanár, amelyik nem annyira viselte jól, ezt nem tudom, hogy mondjam. Tehát így volt olyan, hogy visszajöttem, és így közölte, hogy hát neked osztályozó vizsgáznod kell, vagy ilyesmi. Ez nyilván nem volt jó, de amúgy ezen kívül semmi extra nem történt, nem változtatott semmin az egész. És kinek ajánlanád ezt a 3 hónapos utat? Hát ugye az olyanoknak, akik nem szeretnének se osztályozózni, se évet ismételni. És igen, hát ez a 3 hónaposnak az előnye, hogy akkor legalábbis az én iskolámban így nem kellett se osztályozózzak, se évet ismételnem, úgyhogy azért választottam a 3 hónapot. De amúgy, hogyha ezt megváltoztatnám, akkor fél évre mennék legalább, hanem 1 egész évre, mert nagyon megérte az egész. Akkor nagyon élmény volt. Igen. Miben változtál? Hát sokkal nyitottabb lettem, meg önállóbb. És így szerintem ennyi. Mert hogy ez a kettő önmagában így, hát nem önmagában, mert a kettő együtt, ez szerintem tök pozitív, meg tök sok jó. Egyszer például szintén, amikor Máltáról jöttem vissza, lekéstem egy gépet, és így nem kezdtem el pánikolni, hanem így tökre így meg tudtam oldani a helyzetet, mert így úgy voltam vele, hogy tudok angolul, nem lopnak el, meg lehet oldani, és így tök sok, nem kezdtem el egyáltalán pánikolni, és ez szerintem amúgy nagyon jó dolog ilyenkor. Még szerintem én is elkezdenék pánikolni. Így az utazásod során hogy alakult a kapcsolatod a szüleiddel? Hát amúgy az elején nagyon nehéz volt tartani a kapcsolatot, fura is volt, de úgy összességében amúgy ők is sokkal jobban megbíznak bennem, mert így ugye látták, hogy 3 hónapot képes voltam önállóan élni, és ugye az említett géplekésés kor se történt semmi, tehát ők se akadtak ki, már így tudták, hogy meg fogom tudni oldani. Illetve amúgy szerintem sokkal ilyen lazább lett a kapcsolatunk, szóval így nem annyira szigorúak már velem, a szüleim nem voltak eddig se ilyen nagyon szigorúak, de így sokkal jobban bíznak bennem, meg így látják, hogy tényleg önálló lettem, és életképes vagyok. Úgyhogy szerintem pozitívan változott az egész kapcsolatom a szüleimmel. Hát meg ezt elérni 3 hónap alatt. Igen. Tehát te is ugye bevállalsz egy nagy megmérettetést ezzel az egésszel azért. Tehát ez egy nehéz utazás, ehhez bátornak kell lenni már ahhoz is, hogy elgondolkozzon rajta az ember. Mert csak kiugrasz a komfortból. És azt a szüleid látták, hogy ezt meg tudod csinálni, szerintem ez tök jó. Mik a terveid a jövőre vonatkozóan karrier szempontjából? Hát én ugye fogorvosra szeretnék menni, és ugye a Málta után elkezdtem gondolkodni, meg nézelődni is egyetemeket külföldön, nyilván angolul, mert szerintem több lehetőség is van benne, hogyha angolul végzem, illetve az angol nyelvet akkor legalább nem felejtem, hasznosítom. Mit tanácsolsz azoknak, akik belevágnának, de még bizonytalanok? Hogy mindenképp legyetek nyitottak, illetve higgyétek el, hogy ezt tényleg meg tudjátok csinálni. És amúgy ne hezitáljatok, mert amúgy tök jó.
és nagyon sokat lehet nyerni vele, tehát nyilván angol nyelvvel is, vagy amilyen területre mentek, illetve barátok, nagyon sok barátok lesz. Ajánlanád-e másnak is a Your Way-t, és hogyha igen, akkor miért? Igen, ajánlanám. Elsősorban már nagyon-nagyon segítőkészek, hát ugye nekem a koordinátorom Kata volt, nagyon-nagyon segítőkész volt. Például családot is váltottam, mielőtt kimentem, illetve amúgy nem volt semmi problémám, de ha lett volna bármilyen problémám, akkor biztos vagyok benne, hogy írtam vagy hívtam volna, és akkor egyből megoldódott volna. És attól féltél, hogy elsüllyedni Málta? Igen, de utána néztem, és Szicília 80 kilométerre van Máltáról, úgyhogy fel voltam készülve, hogy egy 80 kilométert simán le fogok tudni úszni gyorsúszásban, mellúszásban. Úgyhogy úgy voltam vele, hogy hát ha elsüllyed, én akkor is túlélem, legalább felkészült vagyok.